Még nagy kihívás a peszticideknek a kivonása, illetve a dóziscsökkentések. Úgy gondolom ez a jövő egyik kérdése, hogy ezek a dolgok milyen irányba fognak tovább haladni. Gyerekkoromban találkoztam már a gazdasággal, mivel családi gazdaságunk már 30 éve működik. A munkám a szenvedélyem. Ez azonban eléggé sokrétű. Egy ilyen kis vállalkozásnál, mint a miénk. Ezért amellett, hogy növénytermesztő vagyok, emellett még egyes napokon gépész, humán erőforrás koordinátor. A területeink egészen a Bodrog közben, ezen belül is Cigánt határában találhatóak. A gazdaságunk több mint 10 éve használ baktériumtrágyákat, több éve lehetőségünk van fermentált csirketrágyának a kiutatására. Úgy gondolom, hogy ez a két dolog nagyban elősegíti talajaink biológiai aktivitását, kompenzálva ezzel a szűk vetésforgót, amivel dolgozunk. A napraforgó képes felvenni mélyre nyúló karógyökereivel a korábbi években kiadott nitrogént, ezért mindenképpen fontos a mélységi mintavétel. Folyamatosan dolgozunk a Syngentával, illetve más gyártókkal is, különböző kísérletekkel. Ugyebár ezzel tudjuk csökkenteni a nitrogéndózisunkat, így egyszerre vagyunk jövedelmezőek és fenntarthatóak is. A fenntartható gazdaság számomra az egyensúlyt jelenti az ember és a környezet között. Ehhez mindenképpen arra van szükség, hogy egy olyan gazdálkodási módot folytassunk, ami nem pazarló. Úgy gondoljuk, hogy a fenntarthatóságnál a mezőgazdaságban a legfontosabb az, hogy a talajok termőképességét fent tudjuk tartani. A 6 tonna az egy klasszikus példája ennek. Itt egy termelői közösségről beszélünk, akik együtt próbálják elérni a 6 tonnás termést a napraforgó termesztésben. A talajok termőképessége biztosított, és ugye a tápanyag ellátását tudjuk javítani hosszú távon, akkor a termelők tudnak fenntarthatóan dolgozni a jövőben. Ez beleillik a Syngenta második fenntarthatósági prioritásába, a talaj és a természet megújításába. Ugye volt új szenzortechnológia, ami abban segít, hogy mind a kémiai értelmezését szélesítsük a termelőknek, és hogy egy nagyobb felbontást hozzunk a termesztési technológiába, mint pedig behozzunk olyan új elemeket, ami a kémiai megoldásokon túlmutató biológiai megoldások. Tehát a Syngenta portfóliójában már most is elérhetőek olyan biológiai termékek, amik segítenek abban, hogy a tápanyag utánpótlást javítsuk a talajban, és további több olyan termék van a fejlesztési folyamatban, ami ezt fogja segíteni más hatóanyagok esetében. Úgy gondolom, hogy a Syngentának itt a 6 tonna projektben a nitrogénműtrágyázással kapcsolatban sikerült elindítani az emberek fejében egy újfajta gondolkodást. Nyilván ők több embert érnek el, mint én, vagy mint egy gazdálkodó, de egy gazdálkodónak egy másik gazdálkodó szava mindig közelebb van. Én úgy gondolom, hogy azért vagyok accelerátor, mert nem elégszem meg a jóval, én mindig a jobbra vágyom. Mindig keresem az egyensúlyt a jelen és a jövő között. A jelenbe a jelen jövedelmezősége, illetve a jövő fenntarthatósága között.